Az első mozzanat, hogy csináltam egy ilyen Kapton szallagból egy ilyen kis karikát, ami rajta van a 7 darab lyuk, ugye a 7 darab tüskének, és ezt bele fogom rakni ide magába a csatlakozóba. Erre ugye azért van szükség, vagy azért lenne szükség rá, remélem sikerül beleraknom, mivel nem szeretném, hogy az érintkezőket nagyon befogná a ragasztó. Remélem, hogy sikerülni fog rácsot dugni ide. Igyekszem rácsúsztatni, ugye ki van lyukazgatva, de hát nem nagyon, tehát ugye próbáltam úgy, hogy szoros legyen. Most ezt megpróbálom rádugni, nem videózom végig, megpróbálom rárakni magára a csatlakozó tüskékre. Ugye beleraktam ezt a kis Kapton szallagos darabot, csináltam egy ilyen kis Kapton hengert, ez pontosan rámegy magára a csatlakozóra. Ugye ez lesz a külső megvezetése a ragasztónak, és akkor most az jön, hogy van ilyen lágy szilikon zsírom. Ezzel a lágy szilikon zsírral kikenem a csatlakozót belülről, a falát. Ugye ezt azért csinálom, hogy ne tudjon a ragasztó megragadni a csatlakozó falán. Tehát ezt én szépen kikenem. Ugye ennek az lesz a lényege, hogy ugye egy ilyen zsíros felület lesz rajta, tehát elvileg nem tud hozzá tapadni maga a ragasztó ehhez. Ugye ez a szilikon zsír semmilyen károsodást nem okoz magába a csatlakozóba, tehát ugye ezt nyugodtan lehet belekenni. Nem baj, ha befolyik alá, tehát semmi probléma nincsen. Jó, majd most ezek után, miután ezt megcsináltam, az fog következni, hogy ezekből a tüskékből, ezekből az IC lábakból, ugye itt, ami itt van nekem, ezekből belerakok, hát összesen 14 darabot, ugye ilyen duplájával fogom tenni bele. Ugye ezeket teljesen rá kell dugni a csatlakozóra, tehát erre ügyeljünk, hogy ez bemenjen ütközésig. Ez bent van. Hát közel lesznek egymáshoz, de hát ez van. Belerakom, rárakom ezt a hengert, és jön a ragasztó. Ugye mutatom nektek, elő van készítve, ugye így néz ki maga ez a történet. Ugye ott van benne ez a kis ragasztós dolog. Ezt a gépházat most én fogom, magát a ragasztót föltettem a radiátor tetejére, ez egy kétkomponensű epoxi ragasztó, ezt ugye azért tettem fel, hogy melegedjen egy picit át, hogy folyékonyabb legyen a ragasztó, jobban bele tudjon folyni. Gyakorlatilag ide keverek körülbelül egy ilyen jó 1 köbcenti mennyiséget, vagy még talán annyit se, és akkor szépen belefolyatom, és megvárjuk, amíg megköt. Aztán reménykedünk benne, hogy jó lesz. Mutatom nektek, hogy be van töltve a ragasztó, és ezt gyakorlatilag most így hagyom, és lerakom száradni. És ugye a ragasztás óta eltelt körülbelül 24 óra, tehát most másnap van, és hát megnézzük, hogy sikerült-e ezt a csatlakozót megkreálni, illetve megpróbáljuk kivenni magából az ajzatból, hiszen ez azért bele lett ragasztva. Hogy ide volt téve a gépnek az alaplapja, látjátok, még nincsen lebontva róla semmi, ugye, és akkor megnézzük, hogy mi történt. Hát remélem, hogy le tudjuk róla húzni. Ez most ugye egy kísérlet, igazából. Leveszem ezt a kis cellux darabot, mert ugye ez volt az, ami a gépnek a burkolatára volt téve, hogy ha véletlenül kicsöppen a ragasztó, akkor ne okozzon gondot. Ugye ezt a hengert megpróbálom róla levágni. Ugye itt van maga a csatlakozó. Megpróbálom ezt a hengert róla levágni, hát ugye ez Kapton szallagból van, tehát ezt elvileg innen le kéne tudnunk valahogy műteni róla. Hát megpróbáljuk levenni. A menetes részről biztos, hogy lejön. Megpróbálom nem elvágni az ujjamat. Ugye ez sem lenne
sikerülne megúszni. Ezt nem vettem ki a gépházból, ezt az alaplapot még, de ugye megpróbáljuk így lehúzni róla ezt a Kaptont. Elvileg sikerülnie kellene. Ugye nagyjából sikerül levenni, ugye ez elég jó bele van itt most ragasztva nekünk. Hát izgalmas lesz kivenni. Nem tudom, sikerülni fog-e. Meglátjuk. Ugye, és megpróbálom ide késsel mellé nyúlni, és megpróbálom késsel megmozgatni magát a csatlakozót, amit készítettem. Elég jó bele van épülve. A kés az már kitört. Hát jó erősen benne van, azt kell, hogy mondjam. Nem tudom, sikerülni fog-e kihúzni belőle. Elvileg ugye bekentük zsírral. Hát meglátjuk. Meg hát nem kéne eltörni, tehát ugye ez a másik dolog, hogy ezt úgy kéne belőle valahogy kivenni, hogy ugye hú, de benne van, gyerekek. Nem tudom, hogy fogom tudni kiemelni belőle ezt. Na, hát megpróbálom belőle kiműteni valahogy, aztán meglátjuk, hogy sikerülni fog-e. Na hát nagy nehezen sikerült kiszedni, hát mit mondjak. Az elejéből volt olyan dolog, ami bele-bele tört. Hát egyébként benne maradtak az érintkezők, itt hátul egy-két érintkezőt lepattant, hogy próbáltam kiszedni, most ezen lehetne még alakítgatni, hát nem is tudom. A legnagyobb baj az, egyébként az a legnagyobb baj, hogy ezt akárhogy bele dugni. Tehát nem tudom reteszelni, hogy csak egy irányból menjen bele a dugó, és ugye ez a legnagyobb problémám egyébként vele, mert így az a baj, hogy most azon gondolkozom, hogy tudnám azt megcsinálni, hogy csak egyféleképpen lehessen bedugni. Tehát ugye az a baj, hogy ezt elfordítva be lehet dugni másféleképpen is. Tehát ugye be lehet dugni fejjel lefelé, és ugye ez így nem jó. Úgyhogy most még ezen küzdök egy picit, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Még mindig a távcsatlakozó, és mondom, hogy mi lesz a vége ennek a dolognak. Csináltam egy távcsatlakozót. Ugye ilyen lett a végeredmény, amire most, hát attól függetlenül, hogy én csináltam, akkor is azt kell, hogy mondjam rá, hogy ez egy tákolmány. Tehát ugye ez így ebben a formában, nem mondom, hogy nem lehet becsatlakoztatni, érintkezik is, de hogy ez üzemszerűen meddig lehet használni, mikor fog ebbe bármilyen meghibásodni, illetve nem csak ebben, hanem magában a gépben, egyszerűen nem tudom megjósolni. A gépben lévő ajzat, mutatom nektek, most az alaplap nincs becsavarozva, ugye ezt ide be lehet csatlakoztatni, de rendkívül nehezen megy, szó szerint hajtom el a panelt itt, tehát egyszerűen annyira nehezen megy bele a csatlakozó, mert nem tudom megcsinálni, tehát annyira picik a helyek, annyira passzos. Ha a lötyögősebbre csinálom, akkor meg be lehet dugni elfordítva. Tehát ugye egyszerűen ezt látni kell, hogy ez egy nagyon precíz amfenol csatlakozó egyébként, gyárilag. Szó szerint 10 mm-es illesztéssel. Ezt én itt házilag nem tudom reprodukálni. Tehát ugye azt az amfenol gyárba tudnák reprodukálni, én nem tudom ezt itthon megcsinálni, ilyen házi módszerekkel. A következő másik baj. Az amfenolnak az ajzatban, itt belül, lehet, hogy látjátok is, itt már ilyen műanyag ragasztóval beolvasztottam, mert az érintkezőket egyszerűen nagyon könnyen ki lehet tolni. Ugye megpróbáltam rögzíteni itt ezt ilyen műanyag ragasztóval, hogy ne lehessen kitolni, hát most nem lehet kitolni belőle az érintkezőket valameddig. És ugye mi a legnagyobb baj ezzel? Elmondom, hogy mi a probléma. Ugye én olyan munkát nem szeretek kiadni a kezemből, hogy volt már rá példa, de nagyon nem szeretek olyan munkát kiadni, amire nem tudom azt mondani, hogy most figyelj, ez akár hosszú ideig üzemszerűen fog működni, és stabilan és megbízhatóan fog működni. Nyilvánvalóan semmire sem lehet ezt mondani, mert minden meghibásodhat, de itt egyszerűen az a baj, hogyha már egy picit is nem jól dugom a dugót, akkor előfordulhat olyan, hogy kitolom valamelyik érintkező tüskét hátrafelé. Mert ugye ez a ragasztás se tart örökké. Ugye sajnos ez a meleg ragasztó idővel megkeményedik, és egyszerűen nagyon könnyen el tud válni. Tehát ugye nem tart igazából annyira sokáig, ez 1-2 év múlva gyakorlatilag ez a meleg ragasztó olyan szinten fölkeményedik, hogy egyszerűen így leválik. És ugye a gond ott kezdődik, hogy ugye ez 3 távfeszültséget visz be. Na most, hogyha 3 távfeszültségből mondjuk a -5 volt vagy a -12 volt, nál mondjuk nincs érintkezés, mert mondjuk ezt az egy tüskét kitolta,
akkor az egész memóriabank haza vágódhat a magába a gépbe. Ha nem is az egész, de több memória EC meghibásodhat, az egész gépnek problémái lehetnek. Tehát egyszerűen ugye a tulajdonos azért kért erre, és én teljesen megértem a tulajdonosát a gépnek, hogy az eredeti állapot a lehető legjobban megmaradjon, viszont egyszerűen azt kell, hogy mondjam, hogy ha nincs ilyen csatlakozónk, ez lehet, hogy a gép így valamilyen szinten eredeti állapotban maradna teljesen, de ugye itt most azt a kérdést kell föltenni, hogy oké, hogy ez így eredeti állapotban van. Oké, hogy most én megcsinálom, működik. Lehet, hogy 2 csatlakoztatás után hazavágjuk az egész gépet. Hogy itt én azt gondolom, hogy ez az eset, amikor azt mondom, hogy igen, el kell engedni ezt az eredeti csatlakozót, mivel nem lehet ilyet beszerezni. Nem, egyszerűen ezt üzembiztosan a gépet nem tudom így, nem tudom azt mondani, hogy ez hosszú távon üzembiztosan működni fog ez a csatlakozó így, úgyhogy én ilyet nem akarok csinálni, úgyhogy marad az a módszer, hogy ez innen kimegy, ez a csatlakozó, és fog rá kapni egy rendes 5,5x2,1 mm-es DC ajzatot, ez volt a legelső elgondolás. Most gondoljátok el, ezzel eltöltöttem nem tudom mennyi időt. Harmadik napja csinálom ezt a csatlakozót. És gyakorlatilag nem is akartam belefogni, ezért nem akartam belefogni ebbe, mert számítottam erre, hogy ez egy ilyen pepecs, hosszadalmas munka, és egyáltalán nem biztos, hogy ez olyan állapotban lesz, hogy ez tényleg stabilan működőképes lehet. Nem tudok vele mit csinálni, sajnos úgy, hogy ezt én így nem, hanem ezt a munkát most így elengedtem, és kap rendesen egy DC ajzatot, és az az első módszer marad, amit én kigondoltam, és a gép így hosszú távon stabilan működni fog, és rendben lesz, és ki lehet állítani, és nem lesz vele semmi probléma, titikika, tehát ilyen téren biztos nem. Úgyhogy ezt a részét elengedtük, a dolognak látjátok ilyen is van, ugye én ezt tényleg csak a gép tulajdonosának a kedvéért próbálkoztam ennek a megoldásával, de nem tudom ezt megoldani. Úgyhogy ugye itt most lehetne mondani, hogy keresünk valamilyen hasonló Amphenol ajzatot, de annak megint semmi értelmét nem látom, mert gyakorlatilag akkor tök mindegy, hogy milyen csatlakozót teszek bele. Maga az 5,5-es DC ajzat is teljesen autentikus, hiszen a ZX Spectrumtól kezdve a ZX81-ig mindegyik ilyen csatlakozóval volt ellátva, úgyhogy ilyen szempontból, abból a korból ez teljesen rendben van. Egy szénfép csatlakozót fog kapni, tehát nem ilyen műanyag vackot, hanem rendes, stabil, nagyon jó minőségű fém ajzat lesz ide berakva, és ennyi lesz tulajdonképpen itt ennek a része. Magát az alaplapot ugye még nem tudom, hogy egyáltalán működőképes-e, úgyhogy most itt ez fog következni, ezt átalakítom, megcsinálom úgy, hogy tudjam táplálni magát az alaplapot, és utána megnézzük, hogy fel lehet éleszteni. Na és ugye kicseréltem ezt a gyári távcsatlakozót, tehát kivettem ezt a fajta távcsatlakozót belőle, egyszerűen ez így, én azt gondolom, hogy ez így nem lesz jó, hiába. És egyébként én azt gondolom, hogy semmivel nem néz ki rosszabbul egy ilyen szép fém DC ajzat. Tudom, hogy nem olyan, mint az eredeti, de egyszerűen én azt gondolom, hogy azért, hogy a gép üzembiztosan működjön, egyszerűen ezt meg kell lépni. Főleg, mert mivel nincs meg a gyári tápja. Tehát ha meg lenne a gépnek a gyári tápja, ez ugye nálunk is például a Videoton TV komputereknél ugyanez a helyzet, nem tudunk mit tenni ezzel. Ugye ez szerintem egy észszerű lépés. Van még mit mechanikailag alakítani az alaplapon, mert például ez a hátsó csatlakozó, ez a kartridge csatlakozó, nézzétek, így fityeg, és ugye ez szegecselve van az alaplaphoz, és a szegecsek ki vannak tágulva. Egyébként ez is egy picit mocorog, ez a távcsatlakozós dolog. Hát próbálta is már ezt valaki forrazgatni, úgyhogy én ezeket valószínűleg le fogom fúrni, ezeket a szegecseket, és rendesen csavaros rögzítéssel összecsavarozom, mert ez így megint az a baj, hogy ugye nem üzembiztos. Úgyhogy ez lesz most a következő. Itt ennél a DC csatlakozónál megcsinálom itt a tápellátást. Mint mondtam, ez úgy fog történni, kap belőle egy távfesz átalakítót, és a gépben belül lesz előállítva a két távfesz. Én azt gondolom, hogy ennyit megér ez a dolog, hogy tényleg jól működjön a számítógép, főleg ha már a billentyűzettel is foglalkozunk, meg egyébként is. Úgyhogy csinálom ezeket a szegecs lefúrásokat, és ugye ezeket a csatlakozókat is rögzítem, megcsinálom a tápot, és utána meg fogjuk próbálni magát a gépet elindítani, legalábbis itt az alaplapot, megnézzük, hogy az alaplapon tudunk-e valamit tenni. Van itt még egy vezeték, ami ki van vezetve, ez valami hangkivezetés volt szerintem, mert le van vágva róla a vezeték.
hát megnézzük, hogy mit tudunk csinálni. Ugye az a másik nagy problematika, hogy ugye ez az IO interface, ez itt van hátul, most pontosan nem tudom, hogy melyik csatlakozója mi akar ennek lenni, de gyanítom egyébként, ahogy én nézegettem, hogy itt ez úgy fest ez a dolog, hogy itt van egy ilyen picike kis coax szerűség, és szerintem ez a vezeték azért volt így kivezetve, ez is egyébként azért volt kivezetve, ezt nem én csináltam a gépen, mert ez a coax csatlakozó, ami itt volt az oldalán, hát ilyet égen földön nem lehet szerintem megint találni. És ez megint szerintem ugyanaz a kategória volt, hogy egyszerűen nincs videó kivezetés a gépnek, mert olyan csatlakozót tettek rá, ami ilyen mikro coax csatlakozó, vagy nem tudom mi akar lenni, és én gyanítom, hogy azért vezették egyébként. Ez, ahogy nézem, ez lehet, hogy nem is a videójel, nem is tudom, mindjárt megnézem pontosan, hogy mi akar ez lenni amúgy, mert az a táp, hát megmondom őszintén, nem is tudom, hogy ez mi akar itt lenni, mert olyan érdekes ez egyébként, ez az egész, mert például most nézem, hogy itt ilyen szegecseléséssel oda van szegecselve, de még a testelés is olyan érdekes, mert vagy ez egyszerűen nem jó helyre van forrasztva. Az is lehet, hogy a modulátor is nem jó helyre van forrasztva, mert most nézem, hogy a modulátorház, meg ez a kivezetés, ez rövid zárban van. Tehát hát, ez kész. Tehát ez is rövid zárban van. Érdekes, tehát nem is értem. Tehát nem teljesen értem. De vannak azért ebbe a gépbeárulások, úgy látom, meg alakítgatások. Tehát például a modulátornak ugye itt ez a kivezetésén nincsen semmilyen vezeték. Tehát itt nincsen semmi. Hogy ez mi akart lenni rajta, nem tudom megmondani. A másik bemenet, tehát ugye modulátornak bemenet, kimenet, meg egy tápfesznek kell lenni. Ebből az egyik tápfesz az rövid zárba van kötve, igazából úgy látom. Tehát most rámérek egyébként. Kíváncsi vagyok, mert én ezt rövid zárnak látom. Hát nincsen, de olyan nagyon érdekes. Hogy van ez? Csak nem jól látom. Hát nincsen rövid zárba, de hát itt is megint ezt én így ránézem. A szegecs, gyerekek, van itt egy szegecs rajta. Ez gyakorlatilag a fóliához, hát szerintem csak a korrózió miatt nem ér hozzá. De halljátok, hogy nem is értem. Tehát egyszerűen ezzel ott van valami szigetelés. Tehát van valami szigetelés. Nagyon furcsa. Van valami szigetelés, de hát ez olyan rettenetes bizonytalan ez az egész, úgyhogy ezt is itt ezt én lefúrom, aztán ezzel itt valamit alakítok, mert ez így megint olyan, hogy ez fú. Nem, egyszerűen hihetetlen. Na jó. Oké. Megcsinálom ezt a tápot. Ez a modulátor, el sem tudom képzelni, hogy ez kimenet, hogy ennek itt a bemenete hol van, vagy hol volt ez forrasztva, nem tudom. El sem tudom képzelni. Majd valami kapcsolási rajzot megpróbálok találni hozzá. Remélem, hogy lehet találni. És akkor meg tudom nézni, hogy gyakorlatilag a videó kimenet honnan kellett volna, hogy csatlakozzon. Mert így gyakorlatilag a modulátor, ugye erre a modulátorra gyakorlatilag, ahogy én látom, tehát akárhogy is nézem, itt volt valami vezeték ide, de itt gyakorlatilag nincsen semmi. Tehát gyakorlatilag semmi nincs.
Elkészültem a tápegység részével. Picit bonyolultabban csináltam, mint mondtam. Mutatom nektek, hogy hogyan néz ki. Hát nem mondom, hogy a legcsodálatosabb megoldás. Ugye kapott 2 darab kapcsolódó stabilizátort ide a modulátor tetejére. Azt is elmondom, hogy miért 2-t. Először úgy gondoltam, hogy 12 voltról megtáplálom a gépet, ugye a 12 volt megvan, és egy plusz-minusz 5 voltos stabilizátort fogok használni. Csak aztán rájöttem, hogy ez nem biztos, hogy jó, mivel ezek a plusz-minusz stabilizátorok ezek nem tudnak olyan nagy áramot áthajtani. Ez a gép meg nem éppen a legkisebb fogyasztású gépek közé tartozik, mivel elég régi integrált áramkörök vannak benne. Például ugye a 2708 az azért szeret melegedni, és eléggé jól fogyaszt. Arról nem is beszélve, hogy a ROM cartridge, amiben Basic van, az nyakig van, nem is tudom hány darab ilyen 2708 van, vagy 8 darab benne. Tehát itt az 5 voltos ágon bizony-bizony itt ilyen 2 amper körüli, vagy még attól nagyobb is áram szokott szaladgálni. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy kap egy, azt hiszem ez legalább 3 amperes, vagy 3 vagy 5 amperes stabilizátor, nem tudom, kapcsolózói stabilizátor, tehát ez biztos, hogy elbírja. Ugye a plusz-minusz, illetve a mínusz tápoknál ugye a 12 volt, illetve a mínusz 5 voltos távfeszültség az nem igényel nagy áramot, mert ezek segédtápok még ennél a gépnél sem. Azt úgy oldottam meg, hogy kapott egy ilyen plusz-minusz 12 voltos stabilizátort, és ugye abból állítottam elő a mínusz 12 voltból egy 7905-tel a mínusz 5 voltos tápot. Ez minden szépen be van forrasztva, elméletileg ennek így a tápellátásának stabilnak kell lenni. Plusz annyi hozadéka van, hogy gyakorlatilag a tápra sem annyira érzékeny, tehát gyakorlatilag mondhatjuk, hogy ilyen 9 volttól mehetünk fölfelé, akár még ilyen laptop táppal is meg lehet próbálkozni, mert azzal is működhet, tehát nem annyira érzékeny a bemenete a távfeszültségnek a gépnek. De gyakorlatilag most már csak ott tartok, hogy be kéne kapcsolni a gépet, még kéne csinálni egy videó átalakítót ide a Tuel 5-pólusú DIN ajzathoz, meg egy RCA átalakítót, de mielőtt ezt megcsinálom, a távfeszágakra rámértem, zárlat nincs egyébként, de mindenek előtt először a ROM tartalmakat szeretném kiolvasni, mielőtt bármilyen tápot adok ennek a gépnek, mert hogyha valami gond van, akkor a ROM tartalmak maradjanak meg, ugye azt nem szeretném, hogyha elvesz le. Magát ezt az IC-t tudjuk pótolni a ROM-ot, de hát reméljük, feltéve, hogy nem rossz valamelyik ROM, ezt is le szeretném ellenőrizni. Úgyhogy most kiszedem a ROM-okat, és ugye kiolvasom a tartalmukat, majd ezek után fogom próbálni magát a gépet, még csinálok egy átalakítót, és megpróbáljuk bekapcsolni. Na hát kiolvastam a ROM-ot, és akkor itt van a PMD. Hát egyelőre nem dindugóval csináltam, csak így rákasztottam egy RCA-t. Bekapcsolom ezt a kis tévémet, ezt rádugom. Azt mondja, hogy csatlakoztatom magát a tápegységet. Ugye ki van kapcsolva a tápom. Adok neki körülbelül olyan, meglátjuk, egy ilyen 1,5 ampernyi feszültséget, és hát megnézzük, remélem, hogy nem füstöl a gép. Mindjárt meglátjuk, hogy mi történik. Elméletileg, ha ezt én így most bekapcsolom, akkor valaminek lenni kéne. Na hát a képernyőn valami van. Jó. Következőt csináljuk, van áramfelvétel. Megnézzük a távfeszültségeket, hogy rendben van-e. Olyan RAM-hibának tűnő dolgot látok a képen egyébként. Tehát valami képe van, de valami RAM-hibának tűnik. Megnézzük, a távfeszültségek rendben vannak-e. Ugye ez, ami fontos lehet. Nézzük mondjuk ezt a RAM-ot. Rögtön kezdjük itt. 5 volt megvan. 12 volt megvan. Mínusz 5 volt megvan. Megnézzük, hogy van-e melegedő RAM. Szinte biztos vagyok benne, hogy RAM hiba. Nem tudom, mennyire látjátok, szemetel a kép. Egy ilyen
szemetelő villódzó kép van. Hát elég nagy áramot vesz fel a gép egyébként. Tehát a stabilizátor, az 5 voltos stabilizátor eléggé melegszik, tehát még az sem biztos, hogy ez így jó lesz. Az 5 voltunk megvan, tehát ugye ezzel rendben van minden. Ugye most a következő fog jönni, hát megnézzük, hogy van-e órajelünk, megnézzük, hogy van-e egyébként bármilyen más jelünk, de nekem ez nagyon ilyen RAM hibának tűnő dolog. 5 volt megvan belőle, de eléggé melegszik a stabilizátor. Mindegy, most ez egyenlőre próbáljuk, meglátjuk, hogy mit tudok belőle kihozni. Az se elképzelhető, hogy nem fogom tudni így megoldani. Az is elképzelhető, hogy valahogy másképp kell ezt majd kiviteleznem. Az is lehet, hogy külső tápról kell ezt csinálni kell neki. Ugye az is egy megoldás, lehet, hogy stabil 5 volttal kell táplálni magát a számítógépet, és akkor mondjuk egy 5 volt 5 amperes táppal táplálom, és akkor az biztos, hogy elbírja látni távfeszültséggel. Na, a gép valami életjelet mutat, most gyakorlatilag a következőt fogom csinálni. Megnézem a processzor órajelet, megnézzük, hogy van-e processzoron órajel, majd ezek után, hát én a RAM-ra gyanakszom egyébként RAM hibára, meg fogjuk nézni a ramokat, hogy mi újság van a ramokkal.